Sziasztok! Itt vagyunk Kisigmándon, Komárom mellett, ahol az LMBTQ tábor is van, és mindjárt megnézzük, hogy a táborlakók hogyan érzik magukat. Szia! Hol hallottál a táborról? Szia! Ismerős által, barátok által hallottam róla. És hány napot töltöttél itt? Az egész hetet itt töltöttem. Legjobban? Szerintem nagyon jól összeszedettek voltak a workshopok, tehát így minden ízlést, műfajt kielégített, tehát voltak kerekasztal beszélgetések, filmvetítések, játékok, közösség összetartó ereje volt az egésznek. Szia Sanyi, mennyire tetszett neked az LMBTQ tábor itt Komárom mellett? Hát nagyon élveztem. Tehát az, hogy én ilyen helyen még nem voltam soha. Tartottam is tőle, hogy most jöjjek-e ide, ne jöjjek, buzis lesz-e, ami nem kell, vagy nagyon LMBTQ elvont, amivel szintén nem tudok mit kezdeni, de pont jó keveréke volt a kettőnek, tehát emberi, azt tudnám igazán mondani. Szia Tibor, mióta vagy itt a táborban? Szia, hát én legeslegelőször már idejöttem szerda délutántól. Kivettem 2 nap szabadságot, csak azért, hogy itt lehessek. Összeszedtem azokat, akik esetleg akartak velem jönni, meg kocsival jöttem. És a szervezésről mit gondolsz? Minden kezdet nehéz, én azt gondolom, és idővel ezt lehet tökéletesíteni, csiszolni, bővíteni a workshopokat. Szlovákiából is nagyon sokan voltak Romániából, az ország különböző területeiről jöttek. Én Komáromból, a szlovákiai oldaláról jöttem, ami 10 kilométerre van innen, úgyhogy Biszóval simán eljöttem ide. Mindenféle lehetőséget kihasználtak, amit itt lehetett megoldani, borkóstolótól elkezdve főzésig, tehát ilyen versenyfőzés. Tábortól ezt várja az ember, tehát sátor, bográcsozás. Mentünk strandolni is, volt, aki elment helyette inkább sörözni, volt, aki strandolni, de az is nagyon ügyesen meg lett oldva, és az idő is nekünk kedvezett. Én nekem ez főleg amiatt tetszett, hogy mennyi különböző meleg ember van. Mert hogyha más helyekre megy az ember, akkor mindenhol csak valamilyen szelete van. Tehát mondjuk egy meleg bárban más emberek vannak, mint mondjuk egy filmnézés és megbeszéléskor, és itt pedig tényleg az volt, hogy hát voltunk olyan 30-40, ez úgy ingadozott naponként a szám. Nagy idősek nem voltak, de különben azon kívül mindenféle ember volt itt. Az LMBTQ-ból kik voltak inkább jelen? Inkább a melegek, tehát ilyen 80-20%-ba voltunk lányok, amit hiányoltam, illetve a többi réteg az nem lett eléggé megszólítva, szerintem nem eléggé. Vagy által, vagy maga a kampány? Maga a kampány nem volt eléggé erős, hogy hozzájuk is eljusson, és tudatosítsa bennük, hogy ez nekik is szól, és nem csak nekünk úgymond, hanem ők is ennek a kis közösségnek a tagjai. Választhatott az ember, hogy mit szeretne sátorozni bent a szobákban, mert volt lehetőség, hogy szobába is aludjon az ember 3 ágyas, 5 ágyas. Tehát kinek mi volt a kedvence? Arra gondoltam, hogy lehet, hogyha olyan emberekkel találkozom, akik hasonló cipőben járnak, mint én, az úgy, még ha párt nem is találok rögtön, segíthet. Tehát mindenképpen sokkal személyesebb, mint hogyha Geromeon vagy valahol hirdetgetek, és akkor válogatok, hogy kit válasszak, és kivel tudnám elképzelni hosszú távon is, hogy kapcsolatunk legyen. A következőre ilyen táborra jönnél? Feltétlenül. Workshopokat nagyon szerettem, tehát jókat beszélgettünk ott. Gyakorlatilag folytatódott az után is, tehát hogy lett az ebéd, meg a nem tudom mi, és akkor néhányan még úgy beszélgettünk a témáról. Meg társas játszani, az volt jó, tehát nem tudom mikor játszottam ilyen kártyajátékokat, meg ilyen bábus, lépkedős akármiket, és ez nagyon össze tudta az embereket hozni, de egy csomó más dolgokról is szó volt közben, meg építettük a nem tudom miket, amit éppen kellett a játék kapcsán.
Sziasztok! Itt vagyunk Kisikmándon, ahogy láttad. Vagy csak berekedtem pont közben.